Kedves nézőink, kedves közönségünk, egy egészen különleges bemutató versenyt láthatunk még 14 óra 15 perckor. A dupla kocsis futamnak a győztese, a 4-es programszámú Norman, illetve hajtója Hera Péterné Andrea. Ők nyerték tehát óriási küzdelem után ezt a bizonyos versenyt. No Fear futott be másodikként a célon, Nagy Sebestyén hajtott a többek között ugye Kolosi Lászlóval. A bronzérem az Jackson Juniornak jutott, a Rohr Mátéval a kocsijában. Negyedik helyen végzett Rimella és Vermes Judit, még ötödikén Tutanhamon és Gyárfás Gabriella értek célba. Ugye speciális verseny volt ez azoknak a bátor vállalkozóknak, akik kuponos akción keretein belül arra vállalkoztak, és szerették volna kipróbálni, hogy milyen is egészen belülről megízlelni az ügetőt, milyen, és egy kicsit versenyezni a pályán egymással, és reméljük, hogy anya megtetszett nekik esetleg ez a sport, hogy a folytatásban nem csak mint néző, hanem mint mondjuk futtató, tulajdonos, vagy akár amatőr hajtó jelen lesznek a Kincsen Park és az ügetőversenyek hétköznapjaiban. Úgyhogy mind az ötüknek azt gondolom járán egy gratuláció. Kuruc Attila, a verseny fő szervezője adta természetesen a tiszteletdíjakat, és Miszlovi, azaz Fodor Kati, és ott volt a díjak átadásakor. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük mind az ötüknek, hogy itt voltak, versenyeztek. Reméljük, hogy egy komoly élménnyel gazdagodtak, és abban is bízunk, hogy a folytatásban is találkozunk majd velük minden héten itt a Kincsen Parkban. És ha már itt vannak, akkor mindjárt érkezik majd kollégánk oda, Kőműves Péter, és akkor nagyon picit beszélget majd a győztessel, Hera Péterné Andreával. De is reméljük, hogy a folytatásban több ilyen lesz majd, és egyre többen érkeznek majd így mondjuk ilyen dupla kocsis bemutató versenyre, akik itt ragadnak majd a Kincsen Parkban. Na, megérkezett. Gratulálok Hera Péternének, Andrea, hogyan tetszett ugye rögtön a mély vízbe, kiváló hajtó mellett, mik a benyomások? Nagyszerű érzés volt, mindenkinek ajánlom, ha lehetősége és módja van rá, próbálja ki. Csodálatos volt nézni a hajtó és a lónak az összhangját. Most nagyon boldog vagyok, úgyhogy igazából kipróbáltam, igen, egyből a mély vízbe, hogy vajon milyen, eddig mindig külső szemlélőként láttam ezeket a versenyeket, és hát nagyszerű érzés. Esetleg elképzelhető, hogy látjuk még itt versenyezni, akár mint tulajdonos, akár mint amatőrhajtó. Lenne kedv hozzá? Hát a kedvem az van, igen, nagyszerű dolog. Néhány év múlva nyugdíjba megyek, úgyhogy akkor remélem majd kicsit több időm lesz, de addig is megpróbálok majd időt szakítani arra, hogy kinézek ezzel a kis nagyszerű helyre, és megcsodáljam ezeket a csodálatos lovakat tényleg le a kalappal előttük. Úgyhogy. És a fogadó része esetleg? Igen, szeretek versenyezni, szeretek játszani, játéknak minden formáját kedvelem, maradok természetesen, és a többiekre is fogadok majd, úgyhogy, és mivel itt lakom a 10. kerületben Kőbányán, így majd a családdal néha kilátogatunk, és biztos, hogy ha nem is mint résztvevő, de fogadó itt leszek. Gratulálok még egyszer. Nagyon szépen köszönöm. Gratulálunk akkor tehát mi is, és akkor